Mindenkinek innen a víz mélyéről. Fölöttem 4 méternyi kristálytiszta vízoszlop van, körülöttem meg amerre nézek, mindenfelé cápák, ráják és szebbnél szebb halak kavarognak. Elég ismerős a helyzet, hiszen olyan szerencsés vagyok, hogy a világon sok helyen búvárkodtam már. De ez a mai merülés különleges. Különleges azért, mert lemondtam a súlytalanság élményéről, pedig a búvárkodásban ez az egyik legjobb dolog, és egy sisakot nyomtam a fejembe. Ez a sisak, amellett, hogy folyamatosan gondoskodik a levegőellátásomról, élő összeköttetést biztosít a felszínnel. Erről jut eszembe. Tartok is egy mikrofonpróbát. Haló? Haló? Tengeralattjárók, hallottok engem? Haló, haló? Prima. Nagyon jó a vétel. Élőadás egyenesben. Úgyhogy térjünk a lényegre. Remélem mindenki elolvasta a mai napra kötelező olvasmányt, igaz? Jonathan Swift, angol író, 1700-as évek végén íródott regényéről van szó. Gulliver utazásai. Azért kértem, hogy olvassátok el, mert az első fejezetben Gulliver Lilliputba jut el. Lilliput egy olyan sziget, ahol a lakók 15 centi magasak. Ma mi is egy ilyen utazásra indulunk. Hátat fordítunk a nagy cápáknak, rájáknak, és bemerülünk az egészen pici, szabad szemmel alig észrevehető tengerlakók világába. De még mielőtt elkezdenénk foglalkozni a homokban élő élőlényekkel, lássuk, hogyan keletkezik maga a homok. Irigylésre méltó élete van a koralloknak. Nincs más dolguk, mint elnyúlni a langymeleg vízben, és élvezni a trópusi napsütést. Látszólag így is van. De a korallok eseménytelen életében is vannak nehéz pillanatok. A papagájhal nem egyszerűen hivatlan vendég, de ráadásul még illetlen is. Alig érkezett meg, már is eszik. Látszólag kicsiket harap a korallból, ám sok kicsi sokra megy. Ez a faj például évente akár 25 kg-ot is leropogtathat a korallszírtről. Nem jó kedvéből eszi a meszet. A papagájhal csak úgy tud hozzájutni a korallpolipokhoz és algákhoz, ha szőröstül, bőröstül, mészvázastul elnyeli őket. A fogcsikorgató étkezés után a papagájhal nyugodt helyet keres, ahol megszabadulhat a gyomrát nehezítő mellékterméktől. A frissiben keletkezett homokszemcsék csak hullanak lefelé, és meg sem állnak a tengerfenékig. Illetve, ha jobban megnézzük, ott sem nyugodnak békében. A tengernyi herkentyű nem teketóriázik, és birtokba veszi a homokot. A látottak alapján már biztos egy kicsit máshogy néztek erre a szép fehér korallhomokra. De még mielőtt valaki azt hinné, hogy ennek a korallhomoknak az első szemcsétől az utolsóig minden kis darabkája átment
a papagájhalak bérrendszerén. Mindenki megnyugtatására mondom, hogy ez nem így van. A koralltömbök aprózódásában sokkal nagyobb szerepe van a hullámverésnek, az áramlatoknak. Figyeljünk a homoklakókra. De nem lesz könnyű dolgunk. Hogy miért? Mert ezek az apró lények évmilliók óta azzal foglalkoznak, hogyan lehet a legfurfangosabb módon eltűnni a kíváncsi szemek elől. A csőlakó angolna nagyon félénk állat. Mielőtt előbújna rejtekéből, szeret meggyőződni róla, hogy nem fenyegeti semmi veszély. Igen ám, de arról, hogy fenyegeti-e őt valami veszély, csak úgy lehet meggyőződni, ha előbújik. Szerencsére minden kolóniában van egy-két bátrabb egyed, aki lesz, ami lesz, kimerészkedik rejtekéből. Őket követik a többiek. Akik jól lehet félénkebbek, messze felülmúlják a bátrakat, már ami a számukat illeti. A cél minél többet elkapni az áramlattal tovalibbenő táplálékszemcsék közül. Mivel a falat nem repül egyenesen a szájába, a halacskának igyekeznie kell. Aki elmélázik, éhen marad. A siker a hajlékonyságon és a gyors reflexeken múlik, ami a csőlakó angolnák fő erőssége. Hogy mire ez a nagy hajbókolás? Egy kis filmes trükk, és már is látható, hogy a tenger futószalagon szállítja a jobbnál jobb falatokat. Igazán burjánzó angolnakertek csak lejtős homokpadokon alakulnak ki. Lényegében itt is az a helyzet, mint egy színházi nézőtéren. Senki sem akar lemaradni a műsorról. Ha ferde az ajzat, mindenki részesülhet az áramlat áldásos hatásaiból. Azért persze itt is vannak kakasülős helyek, épp úgy, mint díszpáholyok. Akinek sikerül jobb helyen megkapaszkodni, nagyobbra nő a többieknél. Márpedig minél hosszabb az angolna, annál több falatot tud elkapni. Legjobban persze mindig azok a falatok ízlenek, amiket a másik orra elől sikerül megkaparintani. Ahol elég gazdag a tenger, ott az angolnák 40-50 cm hosszúra is megnőnek. Kész csoda, hogy a nagy tekergésben még véletlenül sem kötnek csomót egymásra. Szerintetek mit csinálnék én akkor, hogyha mondjuk összemennék egészen picire, én is egy liliputi tengerlakó lennék, és látnám, hogy egy nagy ragadozó közelít felém. A legelső dolog persze az, hogy pánikba esek. Utána megpróbálom elásni magam. Ugye nyilvánvaló, hát közel távol nincs más búvóhely. Tudtok ötleteket mondani arra, hogy szerintetek miért nem maradnék én életben, mint homoklakó? Mi az, ami egyáltalán nem hasonlít rajtam a homoklakókhoz? Igen, ott látom, van egy jelentkező. Akkor kéne, hogy legyen valamilyen színed, ami a homokhoz hasonló lenne. Igen, valóban, homokszínem kellene, hogy legyen. Egyáltalán nincs homokszínem, teljesen fekete vagyok, a sisakon meg teljesen sárga. Egészen biztosan elkapna valami ragadozó. Ráadásul, hát meg kell mondjam nektek, gyerekek, hogy nem is vagyok lapos. Mert ugye laposan jól be tudnám ásni magam az ajzatba. És akkor még nem beszéltem arról, hogy a sisak annyira korlátozza a látásomat, hogy csak egy ilyen szűk szögben látok előre. Mi van, ha a ragadozó hátulról közelít? Csak olyankor veszem észre, amikor már késő. De akár hiszitek, akár nem, még a homokon is életben lehet maradni, akár vakon is. A lényeg csak az,
hogy az adott állatfaj milyen szomszédságban él. Az őrködő géb és a pisztolyrák elválaszthatatlanok egymástól. Úgy vannak ezzel, mint Stan és Pan, Kökölyszi és Bobojsza, vagy Bonnie és Clyde. Tudják, hogy egyedül nem megy. A pisztolyrák azért nem boldogulna magában, mert teljesen vak. A géb meg azért, mert utál takarítani. A maga részéről szívesebben szemmel tartja a környéket, amit a rák gondos házi munkával hálál meg. Egész nap tesz-vesz. Bizonyára megnyugtató neki a tudat, hogy ha vészhelyzet esetén a géb menekülőre fogja, odabent egész biztos mindent rendben talál. Folytatódik a liliputi mimikri. Hogy miért liliputi, azt már megbeszéltük, de vajon mit jelenthet az a szó, hogy mimikri? Van valakinek ötlete, hogy miben különbözik ez az egyszerű álcázástól? Az amikor mert a tengerben nehéz megelni, és ezért könnyebben el tudnak bújni az állatok a tengerbe a ragadozók elől. Ez egy nagyon jó javaslat, hiszen a rejtőzködés a legfontosabb. Elbújni. Megpróbálni elkerülni a kíváncsi szemeket. Igen ám, de a mimikri az egyszerű rejtőzködésnél egy picivel több. Eszetekbe jut, hogy mi lehet pontosan a mimikri? Segítek nektek, mondok egy kulcsszót. Mímelni. Hogy utánozzák a dolgokat. Utánozni, ez az! Nagyon örülök, hogy ez eszedbe jutott, hiszen ez a mimikri lényege. Megpróbálni látszani valaminek. Valaminek, amik igazából nem is vagyunk. Mert hát a víz alatt a túlélésért olyan kemény harc folyik, hogy nem elegendő egyszerűen picinek lenni. Szükség van egy kis furfangra is. Üldözési mánia, némi mozgáskoordinációs zavar, tetézve egy jó adag határozatlansággal. Röviden ez a villantógép kórképe. Mintha nem tudná eldönteni, hogy merre induljon. És legfőképpen mikor. De a villantógép nem véletlenül viselkedik úgy, mint akibe áramot vezettek. Furcsa viselkedése a víz alatti homokdűnék felett nagyon is észszerű. Ahol ennyi a ragadozó, ott mindig jól jön a felmereszthető hátúszó, különösen ha álszemfoltok is vannak rajta. Hogy a mű szemek még rémisztőbbek legyenek, a géb egy barna csíkkal igyekszik elrejteni az igaziakat. Ha rájön az éhség, nem kell messzire menjen. A terített asztal ott terül el, közvetlenül az orra előtt. Került a tiszátokba már homok? Nagyon rossz érzés. Ezek után nehéz elhinni, hogy mit teszik ez a villantógép, amit az előbb láttatok annyira a homokon. Megmondjam, hogy mit teszik rajta? Semmit. A gép ugyanis nem a homokot eszi, hanem a közte megbúvó, egészen pici rákokat, férgeket és más gerincteleneket. Valahogy olyan az ő élete, mint az aranyásóé. Megpróbálja kiszűrni a szemcsék közül, a sok értéktelen dolog közül azt a kevés értékeset. A narancscsíkos gépek előszeretettel csipegetnek párosával. Úgy vannak vele, hogy jobban esik a homok, ha van kivel megosztani. A fejüket díszítő narancsárga foltok és kék csíkok mérete, alakja egyedi eltéréseket mutat, így a gébek 1000 közül is felismerik a saját párjukat.
De mindez semmi ahhoz képest, ami most következik. Az ajakos hal nem véletlenül térül fordul annyit. Tudja, hogy ahol nagy üzem van, ott mindenkinek csurran cseppen valami. A tengeri márnák nem lacafacáznak. Beleadnak apait, anyait, ha a homokozásról van szó. A nagy turkálásban jó szolgálatot tesz a márnák bajsza, amit inkább szakálnak kéne nevezni, mert hogy nem a szájuk fölött, hanem az alatt ered. Az egy pár, vagyis szám szerint 2 tapogató a legnagyobb felhajtás közepette is betölti legfőbb szerepét, nevezetesen az ízérzékelést. A tapogatón sorjázó ízérzékelők azonnal jeleznek, ha a homokszemcsék közt felbukkan valami ehető. A technológia, mármint a homokmozgatás mikéntje, mások érdeklődését is felkelti. A disznóhal különleges érdeklődést tanúsít a márnák bolondériája iránt. Biztos lehet valami értelme, ha ennyien és ekkora svunggal csinálják. Miután úgy érzi, hogy kellő mennyiségű információ birtokába került, a disznóhal félrevonul, és maga is tesz egy próbát. Semmi. Megint semmi. A márnáknak mintha jobban ment volna. Hát sajnos, egy szem nem sok, annyi aranyat sem találtam. De se baj. A kincskeresést hagyjuk azokra, akik a meggazdagodást keresik a víz alatt. Minket inkább az élőlények érdekelnek, és az élőlények, higgyétek el, tudják, hogy a homok még akkor is értékes, ha nem rejt egyáltalán aranyat. És hogy mennyire értékes nekik? Annyira, hogy időnként még akár harcba is képesek szállni érte. A lepényhalak élete stabil oldalfekvésben telik. Egyedfejlődésük egy varázslatos időszakában, ugyanis a jobb szemük a bal oldalra vándorol át. És ezzel egy időben a hal egyszer s mindenkorra elnyúlik a jobb oldalán. Első ránézésre nincs laposabb és egyoldalúbb egy lepényhal mindennapjainál. De ez csak a látszat. Ha megelégelték a semmittevést, a homokdűnék lapos csészealjai csatarendbe állnak. Felmeresztett mellúszóik véres kardként jelzik, ez nem gyakorlat. Figyelem, ez nem gyakorlat. Miután szembe helyezkedtek egymással, a lepényhalak várnak. Várnak. És várnak. De mire? A lepényhalak a világ összes kincséért sem hagynának ki egy jó kis csetepatét. És akkor, egy váratlan pillanatban, amikor a földgolyó túloldalán a lepényhalak épp a másik oldalukra fordulnak, akkor hirtelen... Mondom, hirtelen! Na azért... Erről a lényről mindjárt a legelején leszögezzük, hogy hal. Azért van erre szükség, mert a sétáló hal egy oszladozó tetemtől a moszattal borított kőig mindenre hasonlít, csak halra nem. Szóval halunk ideje nagy részét a homok mélyén tölti, néha napján azonban gondol egyet és előjön.
Miután teljes szépségében megmutatkozott, neki vág a tengermélyi sivatagnak. Ronda, nem ronda, időnként egy sétálóhalnak is szüksége van egy kis társaságra. Amint megpillantotta a nőstényt, a hím rákapcsol. Test közelbe érve igyekszik azonnal a legjobb oldaláról megmutatkozni. Csak hogy ilyen közelről nem létezik olyan oldal, amit egy sétálóhal esetében akár csak egy picikét is megnyerőnek nevezhetnénk. Még mielőtt komolyabb gond adódna, a nőstény a távozás hímes mezejére lép. A lovag azonban az egyértelmű nemet a maga részéről szégyenlős talánként értelmezi, és folytatja az udvarlást. A zaklatás végül odáig fajul, hogy a tartózkodó hölgy szégyenében majd elsüllyed. De az úrnak szemmel láthatóan ez sem szegi kedvét. Látta, hogy szíve választottja, hol ásta el magát, ezért, miután összeszedte maradék önbizalmát, végső rohamot indít. Csak porhintés volt az egész. Figyeljetek, srácok! Most akinek van kedve, az menjen oda a mikrofonhoz, mert ötleteket várok arra, hogy szerintetek milyen lehet a homokban élni. Gyere, fogd meg a mikrofont, és hogyha van valakinek ötlete, még azt is mondhatod. Figyelek! Szerintem furcsa lenne homokban élni. Az biztos, főleg, hogy mi nappali életmódot élünk, és szeretjük a fényt. De kicsit pontosabban meg tudnátok fogalmazni, hogy milyen lehet a homokban lenni? Szerintem nagyon sötét lenne homokban élni. Ez nagyon jó ötlet. Van még más is? Szerintem szúrós lenne a homokban élni. Milyen? Szúrós. Nagyon örülök, igazad van. A homokszemcsék között sötét is van, a homokszemcsék szúrnak, és ha most bedugom az ujjam a homokba, akkor kiderül, hogy ráadásul hideg is van ott lent. Bizony nehéz lehet a homokszemcsék közt élni, de van egy olyan napszak, ami nagyon hasonlít a homokszemcsék között uralkodó körülményekre. Ilyenkor sötét is van, hideg is van, ezt a napszakot úgy hívják, hogy éjszaka. Ilyenkor soha nem látott homoklakók merészkednek elő a rejtekhelyükről. A trópusi égövben gyorsan sötétedik. Egy pillanat műve az egész, és már is itt az éjszaka. A fénycsóvák elképzelhetetlenül kis részét világítják meg az éjszaka előmerészkedő tengernyi csodalénynek. Ilyen kései órán minden homok fekete, és az sem meglepő, ha a homoknak egyszer csak szeme nő.
sötétben való tapogatózásnál a 8 kar különösen jó szolgálatot tesz. A levélhal nem zavartatja magát a hullámzástól, sőt, egyenesen álcaként használja. A sötétben valóban úgy néz ki, mint egy ártatlanul sodródó, tengő-lengő moszatdarab. A gombos tűrák már nem örül ennyire az éjszakai libikókának. Egy ilyen miniatűr tengeri herkentyűt a legkisebb vízmozgás is megtáncoltatja, nemhogy egy ilyen kiadós hullámzás. Amint a hullámverés egy kicsit alábbhagy, Lábújhegyen igyekszik elsomfordálni a veszélyes zónából. Minden erejére szükség van, hogy megkapaszkodjon a himbálózó moszatokban. Elég volt az éjszakai hánykolódásból. Ideje nyugodtabb vizek után nézni. Merülési időnk a végéhez közelít. Tartsatok velünk legközelebb is, amikor a korallok közt megbúvó liliputiakat vesszük szemügyre. Ne feledjétek, a bujócska folytatódik.